Van valami, ami bennünk, szenvedélyes vitorlázókban közös. Hogy akkor is, amikor nem vitorlázunk, készülünk. Fejben és technológiával. Új szintekre törünk, hogy amikor eljön az idő, a felkészültség, a sebesség, a kitartás, a csapat új csúcsokat hódítson meg. És elérjük azt, amit eddig csak álmainkban láttunk ilyen tisztán. Harmonic reveals your hidden power.